különleges pillanat van, mert kisorsolom az összes pályázatot beküldő versenyző közül azt, aki Debrecenben, a Hotel Líceumban, a Wellness hétvégén, ahol én is voltam, fantasztikus hely, megnyeri, akkor, ha megkeverjük itt a hölgyek segítségével, tartják a kalapot, ezt a sok nevet, nem tudom, hogy mit fogok kihúzni, az ő neve pedig, nézzétek ti is, hogy nem csalok, Deák Szilvia! Tehát Deák Szilvia megy a Hotel Líceumba. Egyetértesz vele, Kutyi? Részletek a Facebook oldalon és a www.goldenfood.info-n. Zöld dió, nem csak dióérzékenyeknek.